Jó estét, illetve szép délutánt kívánok a Balaton Televízió minden kedves nézőjének. Mai Közéleti Kávéház című műsorunkban egy nagyon különleges vendéget fogadhattunk, dr. Magyar György ügyvédurat, akit azt hiszem, hogy nem kell be is mutatni, hiszen mindenki ismerheti. Jó estét kívánok! Tisztelettel jó estét kívánok! Örülök, hogy itt lehetek. Ügyvéd úr, nagyon hosszasan készültem erre a beszélgetésre, és nagyon sok mindent olvastam önről. Azt hiszem, egy nagyon kalandos pályafutás van az ön háta mögött, meg szerintem még előtte is. Hol tartunk most ezen a pályán? Hát az én pályaívem nem nagyon göröngyös. Elvégeztem a jogi egyetemet, és ott onnan kezdve 42 éve ügyvéd vagyok, szóval nagy göröngyök nem voltak az én életutamon. Szeretek ügyvéd lenni, van egy régi amerikai mondás, ezt én nagyon komolyan veszem, hogy szeresd, amit csinálsz, és csináld, amit szeretsz. És én azt gondolom, hogy én rám jellemző ez. Nagyon szeretem azt csinálni, amihez van kedvem. És ez olyan. Igen, de mégsem lesz mindenki ilyen ismert a pályája kapcsán, mint ön. Hova kötni ezt az ismertséget? Mi volt az első olyan, ami megnyitotta, hogy mondjam, rosszul a hírnév, de mégiscsak arról beszélünk? Hát az ismertség az nagyon, nagyon furcsa kifejezés, mert ezt le lehet szinonimákkal is fordítani, lehet valaki híres, vagy sokkal inkább hírhett, ugye? És az, hogy valaki ismertebb a pályatársainál, abból nem az következik, hogy jobb is náluk, és másképp kell vele bánni, ugyanolyan, mint a többi, se jobb, se rosszabb. Legfeljebb szerencse alapon keletkezhettek olyan ügyfelei, akik által a média fölkaphatta, ilyen volt nálam a Vizkis ügy, ami 10-valahány évvel ezelőtt történt. Ambus Attila volt a szíves 28 vagy 38 bankot kirabolni, utána megszökni a büntetésvégrehajtási intézetből. Ő nem volt meg, az ügyvédje megvolt, és így aztán a média én rám fordult. Ez az oka annak, hogy többet szerepeltem a kelleténél. Igen, ez így van, de jelent meg önnek egy könyve, amit lapozgattam itt az elmúlt napokban, és azért ebből a könyvből kiderül, hogy ez a jéghegy csúcsa a Vizkis ügy, de azért önnek nagyon sok érdekes és különleges ügye volt. Való igaz, az ügyek azok megtalálnak, és szoktam is mondani, hogy zsák meg a foltja, ugye? Hogy az ügyfél választ ügyvédet, nem az ügyvéd választ ügyfelet, de azért egy ilyen szimpátia alapon ki kell, hogy alakuljon valamilyen szimbiózis, amelynek az eredménye csak az lehet, hogy sikeres legyen az végeredmény. Nekünk nem a saját érdekeinket kell vizsgálnunk, hanem mindig az ügyfél érdekében kell eljárnunk. Ha büntetőügyről beszélünk, ugyanúgy, mint polgárügyben, vagy peren kívülügyekben, rendkívül fontos, hogy az ügyfél az elsődleges szempont, és az ő érdekeit kell nekünk minden szempontból figyelme venni, és megtenni mindent az ő érdekében. Azt is szokták mondani, hogy az ügy első bírája az ügyvéd. Tehát nekünk azt is meg kell tudnunk mondani, hogy várhatóan, bár most egy kicsit hektikus a jogalkotás, de várhatóan a jogszabályok alkalmazásával milyen jogi eredmény várható attól az ügytől, és ez bizalmi alapon így kialakul az ügyfél és az ügyvéd között. Az ügyek azok tényleg különlegesek és egészen eltérőek. Ez a könyv, amit ön említett, ez egy picit jogalapos, egy kicsit van történeti alapja, és egy kicsit ki van színezve, hogy olvasmányosabb legyen. Sőt, arra is vigyázni kellett, hogy ügyvéd és védőtitkot ne sértsünk vele. El vannak ferdítve a szereplők, el vannak ferdítve a helyszínek, maga a tényállás is el van ferdítve, hogy így mondjam, ne lehessen teljes körül ráismerni, de azért a vágyfülűek ráismernek, hogy melyik ügyről beszélünk, és én azt hiszem, hogy sikerült olvasmányosra változtatni ezt a Védő című könyvet, ami 14 meghökkentő történetet tartalmaz. Ez megint csak talán arról szól, hogy színes az élet, és ezért ezt be kell tudni mutatni a nézőknek is. Mennyire okoz vagy okozhat lelkiismereti problémát, amikor egy ilyen horderejű ügy, és most nem csak a Vizkisre gondolok, hanem amikor tényleg látható, hogy az az ember elkövette azt az ügyet, de mégis védeni kell, és mindent meg kell tenni azért, hogy ő a lehető legkisebb büntetést kapja. Főleg akkor, hogyha nagyon rivalda fényben van ez az ügy, és nagyon nagy a közvélemény nyomása is ebben a kérdésben egy irányba. Ez is nagyon fontos kérdés. A bíróságokra nem hathat a közvélemény, ez nagyon fontos dolog. A bírónak mindig függetlennek kell tudni maradnia, mert a bíró senki másnak nincs alárendelve, csak a törvényeknek és a saját lelkiismeretének. Tehát a közvélekedés és a közelvárás nem szabad, hogy az igazságszolgáltatásra hasson, de sajnos néha azért ennek van hatása. Az ügyvéd szerepe más.
Az ügyvéd szerepe az, hogy az ügyféllel kontaktálva megpróbálja tényleg a számára legkedvezőbb eredményt elérni. Mi nem nagyon válogathatunk, de időnként azért el kell taszítani, el kell utasítani megbízásokat, amik nem férnek össze a mi habitusunkkal vagy lelkiismeretünkkel. De ha már elvállaltunk egy ügyet, akkor azt teljes odaadással kell végezni. A sebész orvos sem mondhatja azt, hogy nem szimpatikus neki, akinek meg kell menteni az életét. Meg kell menteni az életét. Neki orvosi alapon, nekünk jogi alapon, mert ő arra tette az esküjét, mi meg erre tettük az eskünket. Tehát megérdemli mindenki, hogy a védelem megillesse. És ha megilleti a védelem, akkor ennek megfelelően kell az ügyvédnek cselekednie. Mindent meg kell tennie annak érdekében, hogy felszínre kerüljenek azok a körülmények, amelyek a javára szolgálnak, ugye? És ez az ügyvédnek a legfontosabb kötelezettsége. Van ez a bizonyos háromszög, ugye? Ügyész, bíró és a védelem. Ezt a háromszöget le kell játszani, és ebben a háromszögben meg kell tudni felelni annak az érdekkörnek, hogy a vádhatóság érdeke, hogy a bűnöst megbüntessék, méltó büntetését megkapja, a társadalmat védje, a védőnek pedig az a dolga, hogy ez a személy teljes körűen kerüljen a bíró szem elé, és amikor ítél, akkor ne csak a terhelő, hanem az enyhítő körülményeket is megismerjék büntetés kiszabása körében. Amerikában könnyebb a helyzet, mert a bíró csak a jogszabályok alkalmazásával foglalkozik, és 12 dühös ember, hogy így mondjam, a zsűri dönt arról, hogy az illető bűnös vagy nem bűnös. Ebből fakadóan tehát a mi szerepünk itt más, nem olyan teátrális, de legalább olyan fontos. Hogyan tudja azt magában elrendezni, amikor az ügyvédi munkájából kifolyólag ilyen támadás éri? Gondolok itt például, hogy tele volt annak idején az internet vele, hogy önvédelemnek titulálta, amikor a viszkis rálőtt a rendőrökre. Tehát, hogy ezt hogyan tudja a környezetében magában, hogy mikor vagyok, hogy mondjam, védő, és mikor magánember? Hát az ügyek azok általában az ügyfélről és az ügy tartalmáról szólnak, nem pedig a közönségről. Tehát nekünk nem a közönségnek kell megfelelni, hanem az adott szituációnak kell megfelelni. Nagyon fontos volt éppen az ön által emelgetett viszkis ügyben, hogy nem csak a bankrablás sorozatból kellett őt úgymond megfelelő módon kihozni, hanem háromszor ítélt vagy küldték meg őt úgynevezett emberölés kísérletével. És ez az emberölés kísérleti vád nem állt meg. Tehát nekem szakmai sikerként értékelhető az a körülmény, hogy ő nem életfogytiglant kapott, és még mindig börtönben lenne, ha az emberölési kísérletek okán elmarasztalták volna, abból fölmentették. A bankrablás sorozatból elmarasztalták, az kitöltötte a büntetését, és ma már visszailleszkedve a társadalomba hasznos tag lett. Én azt gondolom, hogy a szakma értékeli ezt a tevékenységet. A közönséggel sem volt komoly probléma, mert ő egy olyan figura volt, aki valahogy népszerű lett. Ugye? Az emberek kicsit még drukkoltak is neki, ha jól tudom, mert nem a saját pénzüket vette el, hanem a csúnya bankokét. És a csúnya bankoktól elvenni a pénzt, az egy kicsit ilyen Rózsa Sándoros állőröket tartalmaz. Egy másik ominózus ügy volt az iszapömlés katasztrófa, ahol ön nagyon sok támadás érte, hogy ott megjelent, és a károsultak ügyét próbálta képviselni. Ez végül hogy végződött? Ez borzasztó egyszerűen végződött. Én nem megjelentem, hanem engem a helyszínre oda hívtak az ügyfelek. Kifejezetten azért, mert azt gondolták, hogy hatékony képviseletet kaphatnak. Egyszerre több száz ügyfél fordult hozzánk, ahogy most is sokan fordulnak hozzánk különböző kártétés és kártyantási csoportos ügyekben, legyen ez nyugdíjpénztár, legyen ez brókerügy, vagy ehhez hasonló. Támadások pedig kollégák részéről értek helyben, akik kicsit féltékenyek voltak arra, hogy egy budapesti ügyvéd elviszi tőlük a legfontosabb ügyfeleket, és nem ők lettek megbízva. Ezekkel nem kell foglalkozni. Megint az ügyfelet kell nézni, és nem a kollégák savanságát. Aztán ebből az ügyből semmi komoly baj nem lett, mert sikerre vittük ezeket az ügyeket. Több mint 25 perünk van, abból már 5 jogerősen befejeződött, a malt elmarasztalták, és most már az állam is végre segítségünkre sietett, és a megnyert pereknek lesz fedezete. A legnagyobb probléma ebben az ügyben az volt, nem az ügyvédi fellépéssel, hanem azzal, hogy az emberek, az átlag emberek 2,2 milliárd forintot szolidális alapon befizettek egy bankszámlára. És azt nem az emberek kapták, a károsultak. Azt felhasználták közcélokra, szép utak épültek belőle, templomot is tataroztak, ösvények is, tanösvények is készültek, de egy fillér nem került azokhoz az emberekhez, akik valóban károsultak lettek.
ezért én ágáltam, ezért én megfelelő módon toporzékoltam és ordítottam, mint József Attila, és a sikere az lett, hogy a megnyert perek folytán a felszámolásból származó pénz nem alkalmas a kifizetésekre, mert nem jut az embereknek, az összegyűjtött pénz nem került el hozzájuk, mert felhasználták közcélokra, és az állam és a kormány most adott egy tartalékalapot, és van mód és lehetőség, hogy néhány millió forintot ezek az emberek végre 4-5 év után meghaphassanak. Aki elvesztette a családtagját, vagy nagyon súlyosan megsérült, azt hiszem megérdemli, hogy ennyi idő után pénzhez jusson, és ez az ügyvédi irodánk munka tevékenységének az eredménye. Amikor valaki ilyen nagyon erősen reflektorfénybe lévő ügyekben forgolódik, nincs-e az a veszélye, hogy elveszíti, hogy mondjam, a kis ügyfeleit, vagy hogy megmerik-e azért szólítani kisebb ügyekkel is? Hogyne, hát sokan persze fölhívnak, hogy nem zavarom, ügyvéd úr, de hát nekünk viszonylag egy nagyobb irodánk működik, sok munkatársal, nagyon szerencsés és nagyon helyes munkatársak dolgoznak és segítenek nekem. Ebből aztán az következik, hogy a kis ügyfelek sem kerülnek hátrányba. De azt azért mondjuk meg a nézőknek, hogy nincs kis ügy és nagy ügy, csak ügy van. És az ügyfélnek a saját ügye mindig a legfontosabb ügye. És nem szabad vele érzékeltetni, hogy ő most nem tudott milliárdos ügyekbe belebonyolódni, és nem tudott éppen anyóst ölni. És neki az az ügy, hogy a szomszédjával vitatkozik, vagy hogy a házasságát felbontsák, a gyermekét elhelyezzék, ugyanolyan fontos. És az ügyvéd nem mondhatja, hogy tessék kérem arrébb lépni, mert mi nem érünk rá önnel foglalkozni. Ha úgy viselkednénk, egy ügyfelünk se lenne. Mennyire érzi azt, hogy az utóbbi években, mert kívülről nekem laikusnak ez látszik, hogy azért a politika kicsit belemászott a bírósági ítélkezésbe, hogy ez ügyvédként mennyire tűnik föl, vagy esetleg én látom rosszul? Ez egy kísérlet, és én azt gondolom, hogy a bíróságok még ennek megfelelő módon ellen tudnak állni. Nekünk ügyvédeknek is segítenünk kell, hogy ez maradjon kívül a politika a bíróságok asztalán, vagy ajtaján. Mondottam már, hogy a bíró csak saját magának, a lelkiismeretének és a törvényeknek legyen alárendelve, és ne akarjon megfelelni. Én azt gondolom, hogy ma még nincs komoly politikai hatás, kísérletek vannak, próbálkozások vannak, és én azt gondolom, hogy együtt az igazságszolgáltatás renoméjáért meg tudjuk küzdeni azt az eredményt, hogy az állampolgár ne gondolja azt, hogy fölülről mondják meg az ítéleteket, mint annak idején a Tanú című filmben, vagy Bástyájevtárs vonatkozásában, hogy előre megvolt az ítélet, és utána lejátszották hozzá az eljárásokat. Én azt gondolom, hogy ez ma Magyarországon nincs így. A jogállam azért veszélyben van, a demokrácia is veszélyben van szerint megítélésem szerint, ezért nagyon fontos az állampolgárok aktív részvétele a közéletben. Ezt én magam is próbálom fokozni, amennyire csak lehet. Most pont egy ilyen ügy van a reflektorfényben, ugye ez a Budakes ügy, ami látszik, hogy a politika pro-kontra jobb-baloldal teljes mellszélességgel belenyúlt, meg a törvényhozás is napirendre vette, pont azért, mert sokak árusult. Úgy tudom, hogy ön is foglalkozik ezzel az üggyel. Igen, több mint 1000 ügyfelünk van. Nagyon nehéz kezelni őket, mert nem is látnak még tisztán szegények. Bíznak abban, hogy meg fogják kapni a biztosítási alapon azt, ami jár nekik. Sok forrást kell nekünk megnyitnunk, sok irányba kell az ügyvédi irodát működtetni. Büntetőeljárásban sérteti képviselőt kell vállalnunk, felszámolási eljárásban az igényeket kell tudni bejelenteni, polgári pereket is lehet indítani, az állami felelősséget is fel lehet vetni. Tehát minden irányban el kell indulnunk azért, hogy a szerencsétlen emberek a pénzükhöz hozzájussanak. Nem mindegy, hogy kinek mennyi pénze volt benne, nem mindegy, hogy magánemberről van szó, vagy pedig társadalmi szervezetekről van szó. Egy a dolognak a lényege, hogy ezzel szoros összefüggésben csak azt lehet elérni, hogy akinek a BEVA, meg az egyéb biztosítási felületek nem adják meg a kellő pénzüket, azokat is valahogy kártalaníthassák, vagy kártéríthessék, ezért mi az irodánk mindent megtesz ennek érdekében. Ami a politikai befolyást vagy ennek hatását illeti, ezt nekünk le kell választanunk az ügyről. Nekünk a jogi tartalmát kell vizsgálnunk, és nem kell komolyan vennünk, hogy a politikusok egymásra mutogatnak. Nekünk mindegy, hogy piros, kék vagy zöld színű kormányzat okozta a hibát, vagy hagyta, hogy az ellenőrzés ilyen laza legyen, és hosszú éveken keresztül brókercégek átverhessék az ügyfeleiket, vagy fedezetlen kötvényeket bocsáthassanak ki. Ez azt hiszem nem politikai kérdés, jogi kérdés, aminek lehetnek akár politikai következményei, de ez minket nem érdekel.
Minket szakembereket csak a jogi következmények érdekelnek. És az, hogy az emberek által elvesztett 300 milliárd forint, hogyan és mikor kerül vissza? Nem tart-e attól, hogy veszélyes precedens teremt az, hogyha most egy olyan szigorítás sorozatot hoznak, meg gondolok itt például a tulajdonosok magánvagyonának a lefoglalhatóságára, ami aztán majd kisebb ügyekben azt fogja segíteni, hogy úgy rátenyereljenek dolgokra, amire nem kellene. Veszély van, nagy veszély van, mert pontosan a banki rendszerbe vetett bizalom van ebben a pillanatban olyan helyzetben, hogy nem lehet átlátni. Az emberek, ha elvesztik a bankrendszerben a bizalmukat, akkor az egész gazdaság megsínelheti ezt. És ezért nagyon óvatosan kell kezelni ezt a kérdést, és ha én nemzeti bank lennék, én már réges-régen megtennék mindent annak érdekében, hogy a kisügyfelek kártalanítása megtörténjen, és aztán majd ő felléphet az igazi elkövetőkkel szemben. Nem fair a kis embereket szembeállítani az ilyen nagy céges mahinátorokkal szembe, az államnak és a nemzeti banknak itt be kéne lépnie, és segíteni kéne. Az, hogy a politikusok tolják a felelősséget, ez álláspontom szerint teljesen lényegtelen. Egy a fontos, hogy a kis állampolgár, aki bizalmát helyezte a pénzügyi rendszerbe, ezt ne veszítse el, mert ha ezt elveszíti, akkor a cégek így dominószerűen összedőlnek. Ha a bankok és a pénzintézetek fölborulnak, akkor fölborul a gazdaság, és ha fölborul a gazdaság, oda a stabilitás. Ha oda a stabilitás, azt megint az állampolgárok isszák meg elsődlegesen. Ha most lapozunk egyet, akkor egy közéleti ember találunk az ügyvédi szerep mellett. Elég aktívan részt vesz közéleti dolgokban. Ez az ügyvédi szerepből jön, vagy úgy egyáltalán van egy ilyen, hogy mondjam, belső elkötelezettsége ebben a témában? Ez egy nagyon nehéz kérdés, ez valószínűleg bennem van valahol gyerekkoromban óta, ez a génjeimben lehet. Az ügyvédkedés és a képviselet egyébként nincs egymástól messze. Külföldön is és Magyarországon is nagyon sok olyan közéleti személyiséget tudunk megnevezni, akik az ügyvédi pályáról mennek át a közéleti pályára. Amerikában például ezt a két szakterületet egyszerre is oktatják. Ebben semmi kivetni való nincs, én már 65 éves vagyok, elég ismert vagyok ahhoz, hogy időnként odafigyeljenek annak, amit mondok, szeretek is mondani olyan dolgokat, amik a nézők is az átlag embereknek a kíváncsiságát felkeltheti. És én azt gondolom, hogy a közéletért tenni kell, nem lehet passzív állampolgárként élni, aktívnak kell lenni. Részt veszek most például a Demokratikus Kerekasztal munkájában. Alakítottunk egy gyönyörű szép egyesületet, az a neve, hogy KARD, azért KARD, mert kerekasztal a részvételi demokráciáért. Ezt szeretnénk kiteljesíteni, nem is a politika fontos benne, hanem a közélet, és az állampolgárok ne birkaként, hanem aktív szereplőként vegyenek részt a saját közéletükben. Ezért vagyok hajlandó én is néha megszólalni és tevékenységet vállalni. Hogy érzi? Sokan mondják azt, hogy a politikai tér egyfajta ilyen vallásos térré vált, hogy hiszünk-e a vezérbe, meg nem hiszünk a vezérbe, és a valós alapú viták azok, mintha elsikkadnának, hogy ezért tudnak-e tenni egy ilyen kerekasztallal? Nagyon fontos lenne a kerekasztal megvalósulása. Mondtam is a munkatársaimnak és a minket figyelőket, hogy mi asztalosok vagyunk, nekünk nem mindegy, hogy sikerül-e fabrikálnunk egy kerekasztalt, amely köré a demokratákat le lehet ültetni, vagy ebből csak egy sámli lesz. Tehát nagyon oda kell erre figyelni. Az emberek bíznak abban, hogy megjelennek az alternatívák, és nem fölülről való utasításrendszerben kell élniük. Szeretnének szabadak lenni, és tiszták maradni. És nem kéne korrupt világban élniük, és nem kéne lesütött szemmel közlekedniük. A magyarságra lehet büszkének lenni, csak ahhoz teljesítményt is fel kell mutatni. Nem elég a szólamokból élni. A mai vezetéssel nekem semmi komoly bajom nincs, csak az egyetlen egy problémám, hogy a néplélek változik. És a néplélek változását tudnia kell követni mindazoknak, akik a közéletben szerepet vállaltak. Megítélésem szerint a parlament ma nem tölti be a szerepét, a képviselők igen nagy részben elszakadtak a társadalomtól, akik őket oda küldtek, nem nagyon a saját problémáikkal foglalkoznak, hanem inkább az önmaguk problematikájával, és a legnagyobb bajt abban látom, hogyha valaki a politikából szeretne meggazdagodni. Ez nem szerencsés. Megint Amerikát kell nézni, elég gazdagnak és öregnek kell már lenni ahhoz, hogy valaki a közélettel is foglalkozzon, és nem fordítva, hogy 30-valány évesen bekerülni egy parlamentbe vagy egy bizottságba, és amit lehet hazavinni. Ez nem fair. Ezt nem szabad csinálni, és hogyha ezt látja valaki,
akkor álljon ennek ellent. És igenis itt a nyilvánosság, igenis itt a média, a kritikát meg kell tudni fogalmazni, az alternatívát fel kell tudni mutatni. Akkor vagyunk aktívak, és nem birkák. Ennyi ügy és szerepvállalás mellett jut-e idő pihenésre, és ha igen, akkor hogyan? Hát én egy Balaton őrült vagyok, teljesen bele vagyok balondulva a Balatonba, ha bele lehet menni, akkor benn vagyok. 18 fok fölött már ott talál engem, ha kereslek közelebb. Én 2,5 hónapot, ha lehet, a nyári szünetet ott töltöm. Az ítélkedési szünet szerencsére elég széles. Én nagyon szeretem a sportot és a friss levegőt. Úszom, amennyit csak bírok, a szabad maradék időben kerékpározom. Ha még régebben még bírtam, akkor még egy kicsit kocogtam is, tehát a triatlon a mindenem. Zamárdi, Siófok, Siófok, Zamárdi, Széplak, ez az én világom, de a feleségem elhatározza, akkor nekem egy szavam nincs, akkor kerékpárra ülünk és körbe kerékpározzuk. Akár csak a keleti, akár csak a nyugati medencét, kicsit pihenünk, de autót nem lehet használni. Tehát aztán valahogy haza kell keveredni. Tehát ameddig még az ember bírja, addig csinálja. Szerelmese vagyok a Balatonnak. Egyébként sikerült, vagy sikerül megóvni a magánéletet, a családot a közszerepléseknek a terheitől? Feltétlenül. Feltétlenül. Ez a kettő nem keverhető össze. Én egy nyitott pasas vagyok, szokták mondani. Nem szoktam eltagadni, hogy mi a valós gondolkodásom, akár a család, akár a közélet vonatkozásában. De a kettő egymással nem keverhető össze. Nekem az a habitusom. Az én édesanyám pedagógus volt, ő szeretti átadni a tudását. Én is úgy vagyok ebben, hogy egy ilyen ismeretterjesztési szakaszban volt nekem egy nagybátyám, távoli rokonságból Szegő Tamásnak hívták, az újságíróknak az egyik példaképe volt, mert etikus volt, és szólt a közönséghez. Ő vitte például azt a műsort, hogy mit üzen a rádió. És most, ahol mi ezt a beszélgetést fölvesszük, éppen díjátadás lesz, és a díjátadásban a Szegő alapítvány, Szegő Tamás alapítvány is megkapja ma az antirasszista díjat. Én már korábban kitüntetésben részesültem, és most mint van mindenki, aki már korábban meg lett tisztelve, vagy most meg lett tisztelve. Tehát a Tamás számomra nagyon-nagyon sokat jelentett példaképnek, és nagyon büszke vagyok arra, hogy meg tudok esetleg úgy szólalni, hogy az emberek meg is értik azt, amit mondunk, nem jogi bikfa nyelven, hanem olyan köznyelven, hogy az emberek ezt fel fogják érteni. És én azt gondolom, hogy ezzel nem szabad visszaélni, ezzel élni kell tudni, és ha én tudok segíteni másoknak, mások meg nekem, ez egy ilyen kölcsönhatás, amiből csak pozitív eredményeket lehet kihozni. Ügyvéd úr, nagyon hálás vagyok ezért a beszélgetésért, és további sok sikert kívánok a munkájához. Én nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, és én is az önök munkájához további sok sikert kívánok. Tisztelettel. A kedves nézőknek pedig köszönöm a figyelmet, kérem maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra, jó éjszakát!